fátyolfáj a sűrűsödő alkonyatban. Fátyolfájig lopja magát a gyermek. Én Istenem! Csak vissza ne! Csak ne gyalog kellene! Csak le ne menjen a nap a tisztásról! Legalább a csengetűt hallanám! Megnek torpan, futásra készen, kis szíve, mint a mókus tökne bújna, borzongó nyárt a levelek közé. De hol vannak már a nyárfák? Tűtlenül ott maradtak a tenyérmi, tallérmi, pillérmi tisztáson. Visszafelé már csörényében alkolok, vártába jövök, csak addig a vastag bükkig, ha még az innen számított ötödik fáig. Őznek, rókának, tarkasnak lenni, bokornak, ágnak, avarnak lenni, madárfészeknek lenni, madártojásnak lenni, kakukhangnak lenni, nyárfalevélnek lenni, csak lovajt kereső kisfiúnak lenni. Még két fáj, három fáj. Hallom? Nem hallom. Hallom? Ha eljutok addig a gyertyánig, katona leszek, hajós kapitány leszek, felfedezem Amerikát. Amerika is elveszett, de én megtalálom. Sörényébe markolok, még egy, még három. Proféta leszek, betegeket gyógyítok. Jézus leszek, föltámasztom édesanyámat. Tovább, tovább, most már hallom. Áprilisra bolondja, ha fölmászott a toronyba, megkérdezte hány óra, 11:30, fölmászott a toronyba. Most nem hallom, biztos állnak. Jól laktak, már búg is volnak. Hogy a kutyák ennik ki a bennőket, hogy a farkas. Sírni kéne, énekelni. Ének lenni, nem is lenni. Csak ne kéne beljen menni. Jól eljöttem, hol a tisztás? Még csak öt fát megyek, s akkor öltök orda, méretlen a maszkorra. Szól a csengő, most is hallom. Jól eljöttem, hol a kistárs? Innen még visszatalálok. Morzsát hintek, gajatörök, de bevet a fáról én sem. Szól a csengő, most is hallom. Folyton hallom, hallom régen, hallottam az anyamében. Megvár a nap, meg a nyárfák, róga, hogy farkasék, haladj tovább fától fáig, biztos magad is legény. Rég nem hallod, mégis hallod, hold világul a tisztáson. Már a hold is lemenőben, morzsait felcsipegették, baljait a fák kinőtték. Nevet heges hieróli, száraz állon csinga csengő, lovat farkas kérte széjjel, dzsüngel már az erdő, anyu ter. Elsziszett az út alólad, nyárfák félelme ülepő tondok a fólusaja. De csak tovább, fától fáig, nincs az a film, az a magnó, ez már vissza nem játszható. Kínálkozó ágak, húrkot himbáló filozófusok. Tel a béli tím összi ő, de vész ki lúzom már hely. 11:30, valami a kettő. Tovább, fától fáig, magadokba, gondolózva. Anya tej. Végtelenné öregíti a perceket, órákat, nappalukat, éjjeleket, a kín. Itt él. Hát észre mond! Felsőbbrendű szöges drótok között az őrtornyokból felsőbbrendű gépfegyverek vigyázzák léteit, és felsőbbrendű vérebek vizsorítják rád ínyiket. Neve nincs. Tárgy vagy csupán. Karodon a leltári szám. Tárgy vagy csíkos mutattal. De én ugyan, de nem tanácsos. És nem tanácsos hallani sem. És nem tanácsos aludni. Nem tanácsos virasztani. Nem tanácsos enni. Nem tanácsos érezni. Nem tanácsos szabadolni. Nem tanácsos kibújni a munkahalból. Nem tanácsos beteget lenni. Nem tanácsos egészségesnek lenni. Nem tanácsos járni. Nem tanácsos helyben ülni. Nem tanácsos megszökni. Nem tanácsos haladni. Nem tanácsos tűzni. Nem tanácsos gondolkodni, sírni, nevetni. Nem tanácsos meglátítása a tanított való búgóság. Nem tanácsos égre fordulni, égre bámulni, kedvet földre sütni. Nem tanácsos sajnálni, akik hideg vízzel locsolnak a havon. Nem tanácsos sajnálni, akit élve eltemettek. Nem tanácsos sajnálni, akit élve megégettek. Nem tanácsos végtenni.
Nem tanácsos közömbösnek maradni. Nem tanácsos élni. Nem tanácsos meghalni. Hát ez vagy. Itt vagy. Fényévekre mindattól, amit valaha úgy hívtál élet. Tértek egyenruhában sétál körülötted a kibérelt halál. Szobd meg hát. Szobd meg, mint megszoktad régen a kifényesedett fenekű nadrágot, fakó nyakkendőt, vajráska kalapot, evés közben olvasott újságot, ujjadon a karikagyűrűt, feleséged apró zsörtölődéseit, azt, hogy kirúgtak állásodból, s térdig lejártad a lábad a mindennapiért. Szobd meg, mint nappal a fény, éjszaka a sötétséget, a zajt, a csöndet, az alvást, ébrenlétet, pulzusod lüketését, a hideg vacsorát, s a legborzasztóbb harc, hogy megszokott.